Sziasztok! Csak el akartam mondani az érzéseimet az egyetemmel kapcsolatosan. Mert hogy jelentkeztem egyetemre, alapvetően az egésznek a kiinduló pontja az volt, hogy szerettem volna valami sporttal kapcsolatosat tanulni, vagy edzőnek, vagy futóedzőnek, de ugye ilyenek nem nagyon vannak. El kell végezned egy egyetemet ahhoz, hogy edzőszakon utána bármilyen sportban megtanulhass azokat a dolgokat, ami egy edző szakmához kell, és a futás az atlétika része. Én pedig nem annyira szeretem az atlétikát, és így elgondolkoztam, hogy most megéri ez az egész, ugye nem voltam biztos benne, hogy ezt szeretném csinálni. Ott voltak még sportok, amiket szerettem, de mégsem tudtam így dönteni, és akkor találtam ezt a sport és rekreáció szervezést. Mert ez ugye közösségeket szervez össze, sportolási lehetőségek, szervezési képességek, hogy hogyan hozzunk össze egy eseményt, vagy bármit, arról szól ez a szak. Anatómia, pszichológia, stb. És persze, hogy az étkezési zavarom táplálta ezeket a vágyakat is. De jelentkeztem egyetemre. Jelentkeztem a TF-re és Szegedre, és levelezőre, mert már amúgy én végeztem egy BA szakot, úgyhogy már nincs annyi államilag támogatott fél évem. És abszolút ez hajtott, hogy majd ebből még többet lehet kihozni ebből a sportból. Tehát ez egy ilyen kifogás volt, ez ilyen pláne, hogy én sportolhatok, hát az egyetemen is ezt tanulom, akkor sportolhatok. Most, hogy ugye csinálom ezt a gyógyulási folyamatot, egyébként ma van a születésnapom, szeptember 5-e, már több mint 7 hetet csinálom ezt az egészet, teljesen megváltoztak a motivációim. Először elgondolkoztam, hogy biztos akarom, biztos van értelme ennek, hiszen sportról van szó. De aztán rájöttem, hogy nagyon érdekelnek a különböző sportok már, nem csak a futás, nem csak egyféle sport, hanem az, hogy hogyan működik az izomzatunk, hogyan tudjuk magunkból a legtöbbet kihozni, és úgy, hogy közben nem a fogyás a cél. A lényeg, hogy minél úgymond erősebbek legyünk, és minél jobban tudjunk teljesíteni, és azt nem lehet úgy, hogy közben nem eszünk szart se. Na, szóval így megváltozott ez az egész így a fejemben, úgyhogy nagyon kíváncsian várom az egyetemet, szeptember 20-án kezdődik. Valószínűleg mire felkerül a videó, már el is kezdem. De el szerettem volna mondani, hogy hogyan tudtam így a fejemben átalakítani ezt az egészet. Már ugye nem nagyon sportolok, egyszer-kétszer bicikliztem, de itt nem ez a lényeg, mert amikor csinálni fogom, akkor azt őszinte szeretetből fogom csinálni, és nem azért, hogy minél többet ledolgozzak valamiből, vagy majd utána ehessek. Most már teljesen más a felfogásom, és ez annyira jó, mert nem hittem volna, hogy eljön ez, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből, meg hogy mit tudok hasznosítani belőle bárkinek, magamnak, köze lesz-e annak, amit majd véglegesen csinálni fogok az életben. Minden esetre nagyon érdekel a dolog, úgyhogy majd meglátjuk. Lássuk, hogy mit írtam az egyetemről október 10-én. Ugye eltelt már 2 alkalom az egyetemi hétvégéimből, és egyelőre arra kell rájönnöm, hogy ez engem is maximum mint hobbi érdekel. És nem értem, miért kényszerítem velem magam helyzetekbe, amikor kötelességeim vannak, de közben meg nem akarom azokat a kötelességeket feltétlenül teljesíteni. Sőt, előjön belőlem egyfajta, azt csinálom, amit akarok, nem vagyok már gyerekfelfogás, aminek egy iskolában nem sok hasznát veszem, hiszen ott pont teljesíteni kell, és gyakran olyasmit, amit nincs kedve az embernek. Persze elég specifikusak a témák, sporttal és egészséggel kapcsolatosak. Sok ember viszont nem azt tekinti egészségnek, amit én már. Persze régen én is így gondolkodtam. Meg volt bennem, mik a rossz ételek, hogy mozogni ugye muszáj, kövéreket, még akár lenéző hozzáállás is. Most, hogy teljesen más ember lettem, kívülállónak érzem magam, és nem tudom, lehet-e érvényesülni ezzel a hozzáállással. De valamiért szeretném megváltoztatni az emberek hozzáállását a sporthoz, az egészséghez, vagyis olyan akarok lenni, aki segít megváltoztatni. Mert valószínűleg ez egyedül nem feltétlen sikeredne.
Szeretném, ha az emberek nem kínként, kötelességként és a lefogyás konkrét eszközeként gondolnának az edzésre, a sportra, hanem élveznék. És rájönnének, a mozgás szó fontosabb, mint az edzés szó. A mozgás lehet séta is, már akkor is használjuk a testünket. Folyamatosan használjuk a testünket, de mindenki teste különbözőképpen reagál a mozgásra, különböző táplálékfajtákra. Egyszerűen nem igaz mindenkire, hogyha kevesebb kalóriát viszünk be a szervezetünkbe, mint amennyit mozgunk, akkor fogyunk. Annyira sok minden befolyásolja az alvás, a stressz, az emésztésünk, a belső szerveink működése, a környezet, és ezt nem lehet számokba kivetíteni. A számokban gondolkodás ellen vagyok. A mérleg a kalóriák, grammok ellen. Egyébként mérlegen már nagyon sok éve nem nagyon álltam, csak amikor az orvosi vizsgálaton mértek. Kivéve persze, ha sütiről van szó, aminél ki kell mérni, hány gram liszt kell bele, mert nekem nem megy az, hogy össze-vissza dobálok dolgokat. Szóval megpróbálom csinálni, megpróbálom folytatni, és meglátom, mi lesz belőle. Sokszor fog el a ki akarok szabadulni érzés, és folyton úgy érzem magam, mintha egy kalitkába lennék zárva. Talán Prágában egyedül nem éreztem ezt, a függetlenség érzés ott volt a legerősebb, hiszen ott magamnak fizettem mindent, amit csak lehetett. Mindenkitől függetlenül éltem, és mégse vesztem el. Sikerült a társaságnak köszönhetően is, megtalálom egy úgymond otthont. Az egyetemi társaság szimpi, tényleg jó fejek. Nálam ugye többnyire azért fiatalabbak, én mondjuk az egyik legidősebb, de kedves mindenki. Szóval meglátjuk, mi lesz belőle. Ezt írtam. November 9-e van, és amikor felvettem ezt az egyetemes videót, még ugye nem kezdtem el, nem jártam az egyetemre. És az órák is tetszettek. Volt például a gimnasztika, ahol igazából olyasmiket csináltunk, mint egy tesi órán, eléggé megizzasztót. Népi játékok, amikor fogócskáztunk, játékokat is ki kellett találni, az is nekem nagyon tetszett. Kicsit ilyen gimis érzésem volt, és partnerek voltak a csoporttársaim is ezekben a dolgokban. Ugye a legtöbben azért a 20-as éveik elején vannak, kevesen vannak velem egy idősek, illetve ők is azért már benne vannak nagyjából a sportszakmában, vagy pedig elkezdték az egyetemet, de nem fejezték be. A legtöbben mégiscsak hivatásos sportolók lesznek, kenusok, kajakosok, őnekik pedig egy ilyen szak teljesen tökéletesen passzol az életükbe. Nekem az életembe azért is jött, mint tudjátok, mert még az étkezési zavarom miatt akartam valami olyasmit tanulni, amivel kifogásokat teremthetek azért, hogy miért moncukok ennyit. Nagyon benne akartam lenni ebben az egész sport témában, a millióben, hogy így fogalmazzak, azok között, akik ugye ezzel foglalkoznak Magyarországon. Nem tudom, mit képzeltem el, valami sportminisztériumban magamat, vagy valami futóversenyszervezőnek, fogalmam sincs. Minden esetre ez egy olyan döntés volt, amit abszolút az étkezési zavaron váltott ki, illetve Szegedet azért választottam, mert közel volt a barátomhoz, és nagyon szimpatikus nekem egyébként is a város. Valamilyen kötődést szerettem volna vele létesíteni. Elkezdtem az egyetemet, és voltak olyan órák, amiken a tanár nem volt túl szimpatikus egyébként. Konkrétan nem mondom meg, hogy milyen óráról volt szó, de abszolút, amiről beszélt, nem kapcsolódott a témához, és folyamatosan ítélkezett, és ez főleg ahhoz kapcsolódott, hogy ki milyen alkatú, vagy ki hogy néz ki, semmi köze nem volt az órához. Nagyon dolgoznak bennem még ezek a szembe akarok menni valamivel, de nem tudom, hogy fejezem ki magam, nem tudom, hogy érveljek, főleg nem sok ember előtt témák, és küzdöttem is magammal, és annyira éreztem magamban egyszerűen ki akar törni belőlem az a tudás, amit szereztem, hogy mindenkinek az életét megváltoztassam, ilyen világmegváltó tervek. A mozgás, amit el kellett végeznem, mivel az úszás gyakorlati része volt, elég jól passzolt rám a fürdőruha, most meg alig bírtam felvenni, azt, amiben még nyáron átúztam a Balatont, és mégis megcsináltam, amit kellett. Itt abszolút nem éreztem azt, hogy
az étkezési zavarom újra dolgozik. Viszont ez az egész közeg, ez a téma, megint csak oda jutottam, hogy nem érdekel a közgazdaság, nem érdekel a szociológia, és úgymond idősnek éreztem ahhoz, hogy ezeket kötelességemnek érezzem maximálisra teljesíteni, mert amikor elkezdtem egyetemre járni, még 18 évesen, akkor az teljesen máshogy volt. Alap volt, hogy elvégzem az órákat. Úgy éreztem, hogy ezt meg kell csinálnom, és ott voltak órák is, amiket élveztem. Itt is voltak, de inkább az ilyen játékos órák, amikor szabadabban mozoghattunk, nem volt olyan szigor, és én választottam ezt az egészet, értitek? Úgyhogy ez ilyen kettőség volt a fejemben, hogy most ezt én akartam, de akkor most mégsem akarom, és akkor mégsem akarok ezzel foglalkozni, de akkor mivel akarok foglalkozni, és jött megint a szokásos, mit akarok csinálni az életemmel téma. Végül úgy döntöttem, hogy ez a bizonytalanság semmi jóra sem vezet, ezért nem fogom folytatni az egyetemet, és minél előbb kilépek, annál jobb, mert különben úgymond elvesztegetem azt az időmet, amit azzal tölthetnék, amit ténylegesen akarok. Mert persze könnyű egy biztonságos közegben benn lenni, egy oktatási rendszerben, vagy akár egy olyan munkában, ahol fizetik a TB-det, és nem kell ezekkel a dolgokkal foglalkoznod, van egy fix fizetésed, és akkor minden oké, csak be kell járnod egy olyan munkahelyre, amit nem bírsz elviselni. És én most ezeket eltávolítom az életemből, és teljesen új lapot szeretnék kezdeni. Az egyetem sajnos ennek az árán kerül a levesbe. Ennyit szerettem volna nagyjából elmondani, de nem bánom, hogy elkezdtem, de azt se bánom, hogy abba hagyom, és remélem megértik az emberek majd, hogy ezt miért hagytam abba, és nem azért, mert jaj, én sose fejezek be semmit, hanem mert mindig olyanokat kezdek el, amik valójában nem teljesen érdekelnek. Érdekel a sport, szeretem, de nem úgy. Hát nem professzionális módon szeretném űzni a sportszervezést. Én is inkább csak az élvezetért szeretném, és akkor, amikor kedvem van hozzá. Eszembe jutott az is, hogy sokan vannak, akik ugye elmennek táplálkozási tanácsadónak, stb. Lehet, hogy erről már beszéltem. De az tulajdonképpen az a tudás, amit az étkezési zavarok révén szereztek, és ebből szeretnének ugye utána profitálni, ami teljesen érthető, de számomra ezek a tevékenységek mindig az étkezési zavarhoz csatolódnak vissza. Úgyhogy ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel. Sok mindent elkezdtem valójában az életemben, de egyikbe se tudtam így teljesen bele lelkesülni. Csak az elején, és végre olyasmit szeretnék csinálni, amiben végig mindig lelkes voltam. Egyébként ez főleg az írás. Majd kiderül, hogy mi is az. Na meg szeretek gitározni, persze ez egy hobbi. A személyiségetekből fakadóan úgy is ki fog derülni, hogy mi az, amit szerettek csinálni, és belül úgy is érezni fogjátok, hogy mi az, amit utáltok. Arra koncentráljatok legalább egy kicsit, hogy az életetekben legyen ez az örömforrás, munkában is, hétköznaponta napi 8 óra, az rengeteg idő. Akkor sziasztok! Szerettem volna még egy ilyen összefoglaló szöveget ezzel kapcsolatban felvenni. Most keltem föl, nem olyan rég, és így nincs rajtam semmi smink, de nem érdekel, mert rájöttem, hogy nem akarom mindig így kisminkálni magam az ilyen videók felvételekor. Azok nevében beszélek, akik úgy érzik, hogy annak ellenére is hajtaniuk kell magukat, hogy már abszolút nincs kedvük hozzá. Ha már közelebb állnak az edzéstervükben a kiégéshez inkább, és már nincs semmi kedvük se hozzá. Szóval ehhez nem szeretnék hozzájárulni, az egészségtelenül túlhajtott mozgáshoz. Van azokból elég, van edzőkből elég, de azért észrevettem, hogy egyre több olyan edző van, akinek tényleg számít az, hogy ne hajtsa túl se saját magát, se azt, akit edz. Aki pihen, hogyha fáradt, de semmilyen időzített programként én már nem tudok a mozgásra tekinteni. Nem szeretnék részévé válni a sport divatnak, pedig bevallom amúgy, amikor hazajöttem Prágából, én nagyon-nagyon akartam. Ugye a futónagykövet akartam lenni, meg versenyeztem, és arra tényleg nagyon büszke vagyok. Például a Tihanyi félmaratonra, ugye a kategóriában 3. lettem, de
nem egészséges körülmények között csináltam azt a versenyt se. De valójában sose tudtam magamra igazán büszke lenni, mert nem is úgy éreztem, hogy ezt én csináltam, hanem valaki más, és nem tudtam azonosulni a testemmel. Folyamatosan utáltam, szégyeltem, hajtottam. Ezért is jelentkeztem az egyetemre, és ezért is hagyom abba. Senki sem mondhatja, hogy nem próbáltam meg. Ez a legjobb benne. A nem szakhoz kapcsolódó tárgyakkal meg tényleg nem akartam semmit se kezdeni. Alapműveltség mondták, oké, de tanultam már katolikus hitet, filozófiát, pedagógiát, pszichológiát, tényleg filozófiát, mármint nem azt, amit itt nem is mondom, hogy tanítottak. Egyiknél se éreztem azt, hogy mélyebben érdekelne. Na, ezért hagytam abba ezt az egyetemet, és éreznem kell, hogy nincs baj még azzal, hogy nem tudom pontosan, mit kezdjek magammal. Most ez az új projektem, hogy megtaláljak egy ilyen munkát, amit élvezek is, bemenni is szeretek valamennyire.